Csanádi Tibor Ulu vagyok, a kocsmaturista, és európai folytatásos kocsmatúrát járok önmagammal most már több mint 10 éve, és ennek során eljutottam 4598 különböző kocsmafélébe, 527 különböző településen, 27 országba, általában visszajáróként az országokba, és Lengyelország az egyik kedvenc területem. Lengyelországgal való kapcsolatom egy régi, félig lengyel jó barátom által kezdődött. Őtőle kezdtem el lengyel szavakat tanulni, majd vele mentem egy baráti társaságba először Lengyelországba egy gyanús kiküldetésre, egy nagyon drága autót vittünk éppen Tarnówba, és akkor álltunk meg Krakóban és Tarnówban, és egy az autónál is gyanúsabb, mafiózószerű ember fogadott bennünket, akitől megtanultam egy tarnovi, akkor étterembe pont, de sör mellett azt a közmondást, hogy jak jest a tori, taka jest stacja. Tehát amilyenek a sinek, olyan az állomás. Ez 2014-ben történt, és 2016 óta járok rendszeresen Lengyelországba. Most 13 alkalmat tudok magam mögött, és most már elhagytam nettóban a több mint 2 hónapot, amit életemben Lengyelországba töltöttem. Ez alatt az idő alatt 14 lengyel városban kocsmáztam, a legtöbben szintén többször jártam, a fővárostól a 35 000 Sárnuvig, plusz még 3 olyan városban jártam, ahol nem kocsmáztam, de tapasztaltam például skanzeneket, Zalipje festett falut, vagy éppen a lengyel Balatont. A lengyel Balaton az Csebinyában van, és a helyiek úgy mesélték el a történetét, hogy egy bányató, amikor elkezdett használható mértékben feltelni vízzel, fürdőző testeikkel a népek, és az egyik nő felkiáltott, hogy ez olyan jó, mint a Balaton, és hivatalosan elnevezték a tavukat Balatonnak, így is van kitáblázva, hogy nagyon érdekes volt, egy teljesen más, egy mini Balatont látni, de ugyanúgy mindenhol Balaton feliratok, megérkezte egy lista, az ott a Balatonnál, és egy másik Balaton Lengyelország van. Lengyelországban engem a szép építészet és a miénktől eléggé elütő építészet ragadott meg a kocsmafalakon kívül először legjobban, főleg az, hogy minden vörös téglából van, épp csak az égbolt nem. Ez nagyon tetszik nekem, mert ez jellegzetessé teszi. Nagyon szeretem ezt más országokban is, ezt az építészeti stílust, de Lengyelországé saját karakterű, nem pont ugyanaz, mint mondjuk Angliának, vagy Dániának, Hollandiának, meg országrészeken belül is változik. Úgyhogy mindig izgalmas, hogy éppen hol mit találok. De hát ezeket a Wrocław-féle színes házakat is például nagyon szeretem. Az én küldetésem kocsmázva utazni, utazva kocsmázni, tehát én a kocsmákon keresztül ismerem meg a mikroközösségeket, a valóságnak merem állítani, hogy mélyebb szintjét. Lengyelországban ez egy nagyon hálás feladat, egyrészt ez magyarként még talán más nemzeteknél is könnyebb. Úgy látom, hogy mindenkivel eléggé vendégszeretőek, de nekünk van egy ilyen extra csomagunk a lengyel-magyar 2 jó barát által, és nagyon jó fogadtatást lehet mindenfelé találni Lengyelországba. Hát a kocsma az, mint mindenhol itt is az egyik legjobb, de nem csak az egyetlen közeg arra, hogy ugye megismerjük a lengyel néplelket. Lengyelországban ez más helyzetekre, ez a kocsmai közvetlenség más helyzetekre is átivódik. Például egy utcai megkérdezésből, útbaigazítás kérésből, itt ebben az országban lesznek egyébként a leggyakrabban random hosszú beszélgetések, de ez ugyanúgy igaz egy kávézóra, egy kifőzdére, egy piacra, egy múzeumra, bárhol egyszerűen az emberek annyira beszélgetősek, hogy folyamatosan lehet tőlük új dolgokat megtudni, meg egyrészt csak átélni azt, hogy milyen kedvesek és közvetlenek, és örülni ennek a valóságvirtusnak. És ez a kocsmákban is kimondottan igaz. Olyan példám is van, hogy meglátták a kártyás fizetésemből, itt még nem működik annyira a GDPR, hogy magyar vagyok, és akkor odarakták el még egy sört, és láttuk a fizetésedből, hogy magyar vagy, akkor a következő sört a házája, ülj le, beszélgessünk.
És én például azon gondolkodtam pont előtte napon, hogy ugye megvan ez a lengyel-magyar két jó barát, és hogy ezt tudják az idősebb, meg a középkorú emberek, és hogy vajon mennyire maradt ez meg a fiataloknál. És ez a srác, aki például az a pultos, meg a haverja, aki ezt csinálták, ők 20 évesek voltak. És utána másnap egy kb. 17 éves pár is ugyanígy, akit fotózásra kértem meg Dínyában, ők is ugyanígy mondták a Vábratánkit, és az egyetemisták is ugyanúgy örültek annak például, hogy magyar vagyok, úgyhogy azt kellett, hogy levonjam nagyon gyorsan a kérdés után válaszként, hogy igen, ez még él a következő generációban. Lengyelország kocsma élete egy felfedezetlen kincstár a magyar embereknek is. Annak ellenére, hogy egyre jobban járunk szerencsére Lengyelországban, meg megvannak ugye a bejáratott útvonalak, és utána egyre több ember tér el erről a Krakkó-Zakopánes-Jóbánya útvonalról, de ezzel együtt a kocsmák világ az nem ért még el olyan szintet a magyar tudatokban, olyan mély gyökereket, mint a cseh. Ugye nyilván ennek megvan a múltja is, hogy a csehet miért szeretjük mi, de a jelenben viszont a lengyel kocsmavilág nagyon is érdemes arra, hogy ugyanarra a polcra kerülhessen legalább, mint a cseh. Én jobban szeretem egyébként, mert változatosabb, meg hangulatosabb. A mai lengyel kocsmák, és ez benne a gyönyörű, hogy a mai lengyel kocsmák rendelkeznek egy jellegzetes stílussal, és ezek a stílusnak a eszenciája pont a hangulatosság, ami egyébként a legfontosabb dolog az embereknek, amit kerestek egy kocsmázás során. Amikor tőlem ajánlásokat szoktak kérni bárhova is, hogy ajánlják ők egy jó kocsmát, és én vissza szoktam kérdezni, hogy mitől legyen jó, milyen legyen az a jó kocsma, és az emberek nagyon nagy részekre ez válaszol, hogy hangulatos. És ez Lengyelországban töményen megvan egyébként, ezek a iszonyatosan hangulatos kocsmák, és azt tetszik benne nagyon, hogy ezeket nem feltétlenül régről örökölték ezeket a kocsmákat, ezek a mai generációs kocsmák, a kortárs kocsmák, amiket fantasztikus stílusossággal és jellegzetességgel rendeznek be. Azt szoktam mondani, hogy a tipikus lengyel kocsma az a hangulatos kocsma, vagy még jobban mondom, a vérhangulatos kocsma. És itt még nem áll meg a történet, mert az italválaszték és az italozási szokások is szerintem nagyon izgalmasak Lengyelországban. Ugye maga a lengyel sörkultúra az szerintem már egy szuper szintre fejlődött, nagyon nagy a választék, és mindenhol elérhető. Tehát rengeteg kisüzemi sörük van, nagyon jó minőségen, nagyon sokféle sörfajtában, egyik jobb, mint a másik, és ezt az étteremtől a kisboltig mindenhol, és természetesen a kocsmákban is, még csak a nem is kisüzemi sörre specializált kocsmákban is, nagyon nagy mennyiségben lehet ugye megkapni, és nem tudom, mikor jutok előre, hogy azt mondjam, hogy már nehezen találok olyan sörfőzdét, amit még nem kóstoltam. Azt tudom, hogy oda már eljutottam, hogy azt mondtam, hogy elég ebből a sok jó sörből, már kiégett a sörrelém, mert már egyszerűen nem bírok feldolgozni több új jót, most már legyen a következően csak egy unalmas, egyszerű, világos láger. De ugyanúgy nagyon érdekes egyébként a shot cocktail kultúrájuk, nagyon kreatív, mind a nevekben, mind az összetevőkben. Én nagyon kerülgetem a rövid italokat, de Lengyelországban azért ezeket a shot cocktailokat én is szívesen megkóstolom kis mennyiségben, mert nagyon kreatívak és érdekesek, és ugyanúgy például a presztízs jelleggel sokszor házi likőrjeiket, ugye a nalevkákat is, amiket sokszor ilyen kompótos formában árulnak, azokat is nagyon érdemes szerintem kóstolgatni, meg hát amit a vodkákkal csinálnak, az is egy külön művészet egyébként. És az, hogy ez mennyire ott van jelen, hogy minden hely, ahova belépünk, meglephet valamivel, az szerintem átlagon felüli. Nagyon sok kedvenc helyem lett Lengyelországban, mind kocsmák, mind városok. Én azt tudnám mondani, hogy nagyságrendileg van most már szerintem egy ilyen top 30 kedvenc lengyel kocsmában meglátogatott több mint 200-ból, amik annyira hangulatosak vagy élménydúsak, hogy azokat egyszer mindenkinek ajánlom. És azon kívül pedig városok közül a kedvencem lett nagyon egyébként egy Európa szinten is Gdańsk. Ez egy viszonylag friss látogatásom, nagyon jót vártam tőle, nagyon készültem oda is sokáig, de a valóság még az elképzeléseimet is felülmúlta, mert tényleg annyi mindent lehet csinálni abba a városban, és annyira meseszép, de szó szerint meseszép, hogy teljesen elképettem tőle. Hiába láttam róla 1000 videót, meg 1000 képet, amikor ott voltam személyesen, akkor az még így is tudott egy ilyen
pozitív kultúrsok lenni, amikor tényleg ott sétáltam, és azon csodálkoztam, hogy itt miért nem mesefigurák jönnek ki a házakból, a kikötőbe, hogy emberek, amikor úgy néz ki hirtelen, mint hogyha a Shrek 2 egyik jelenetében lennék. De fantasztikus volt, és szerintem van annyira izgalmas város, azt mondta, hogy így a legizgalmasabb városok nekem eddig, ahova legjobban visszavágyom az európai szintéren, az Madrid, Lisszabon és Isztambul voltak, és nekem simán bejött nem fővárosként ebbe Gdańsk. Úgyhogy kétszer voltam, nagyon sok videót csináltam, de annyira érdekel még a folytatása, amit még nem láttam, nem éltem át. Ezt mindenkinek nagyon ajánlom, pláne kiegészítve egy két testvérrel, hogy gyakorlatilag szinte egy városként élhető át a hármas város, hiszen 35 perc a legnagyobb távolság a helyi héven, az SKM-en, hogy eljussunk az egyik központjából a másik központjába, és három annyira különböző város élhető ott, tehát egy úttal, egy füsttel, hogy az maga a kisebb csoda. Nem tudom, már nem néztem utána, hogy a három együtt világöröksége, de biztos, hogyha nem, akkor annak kell lennie, mert ez így egy nagyon rendkívüli trió. De a nagy városok mellé ellenpólusnak fel tudom hozni, hogy milyen jól éreztem magam például Tarnówban is egy hétig, ami még egy kisebb város volt, körülbelül 3 darab turistával találkoztam nyár közepén, egy hét alatt, és hogy azt mennyire a lengyelekkel lehetett átélni, meg az a beavatás jelen, hogy mennyire tényleg annak az igazi város, igazi életének lehetett a részének lenni, mert Gdańskról is sok jó dolgot lehet elmondani, de ott azért egy ilyen hömpölygő turista tömeg közepén veszünk el, és akkor ott próbáljuk meg így kicsipni a horizontból a magunk adagját, de például aki ezt ellensúlyozni akarja, akkor Gdańsk után menjen el Tarnówba, ahol meg feltárul neki az igazi intim Lengyelország. Nagyon sok tervem van még Lengyelországban, és én nagyon örülök annak a fázisnak, ahol most tartok, hogy azért a híres nagyvárosoknak a nagy részében már voltam. A híres városok közül Poznány a következő célpontom, de nagyon izgatottan várom, hogy milyen lesz, amikor egyre kisebb városokba fogok elmenni. Én nagyon szeretem a sima városokat, és onnan találni és hozni fel kincseket az embereknek, kulturális, meg kocsma kulturális mélybúvárként, ahol ők maguktól nem mennek, és új városneveket, városnegyedneveket megismerhetni velük, hogy na, én ezt találtam az ismerten túl, és ismerjétek meg ti is az elsők között. És én nagyon várom ezeket a városokat, és készülök például ugye Opolébe, Sávnicába is készülök, és még érdekel azért valamennyire híresebbek közül ugye Toruny, oda szeretnék majd még elmenni, de én nagyon várom egyébként a teljesen random, pici lengyel városokat, és a Balti-tengerig a Tátrától, amiket nem ismernek sokan, és engem is meglepnek, és én is meglepetek vele másokat. Utazásaim során elég sok lengyel szót összeszedtem, eleve hobbim az utazás közbeni lengyel nyelvtanulás, vagyis szenvedélyen, mániákusan szintén. Most összesítem éppen a 13 utam alatt megtanult lengyel szavakat, illetve a random lengyel találkozásokból begyűjtötteket. Még nem vagyok a végén, azt mondtam, 2/3-ánál vagyok az összesítésemnek, de most már 540 olyan lengyel szót jegyeztem föl, amivel találkoztam. És hát vannak közte ugye nagyon jól ismertek is, mint a Nazdrovje, egészségedre, de akár kevésbé ismertek is kifejezések között, például a jak se niemaco se lubito se lubico se ma. Ha nincs az, amit szeresd azt, ami van.